Nagyon sok szeretettel köszöntöm Önöket, köszöntöm a világ minden tájáról, többek között az óceánon túlról résztvevőket is. Én Matuska Barbara vagyok. Én is szeretettel köszöntöm Önöket, Matuska Zsolt vagyok. Mi vagyunk a PPH egyik hetes szintű vezetőházas párja. Tegeződve szoktuk tartani a képzéseket, remélem ez nem bántó senki számára. Sőt, nálunk mindenki tegezi egymást, kortól, nemtől függetlenül. Egy pár szóban magunkról. Nekem a PPH előtti foglalkozásom, én földmérő voltam, mára viszont már a PPH tanulói csapat szervezés a fő tevékenységünk. Békésen van élek feleségemmel, aki itt áll mellettem, és van egy 2,5 éves kislányunk. A PPH előtti foglalkozásom, nekem egészségügyi végzettségem van, én dentálhigiénikus voltam, mára viszont a PPH tanulói csapatszervezés a fő tevékenységünk, a közös cégünkben. A mai képzésünket a legnagyobb tudású és tapasztalatú mesterkócs és boldogságspecialista, szervezetünk alapítója és vezetője fogja tartani. Mesterünk 36 éve foglalkozik emberekkel, és 32 éve van saját szervezésű csapata, illetve közössége. Nagyon érdemes odafigyelni, főleg azokra a tanításaira, amit a jövővel kapcsolatban mond, ugyanis azok mindig úgy szoktak bekövetkezni. Az előadónk egy olyan mester, akinek a tudása, képességei és tapasztalatai olyan páratlan kombinációban léteznek, ami egyedülállóvá teszi a bolygónkon. Ha megnézzük, hogy miben egyedülálló a mi mesterünk, arra jutunk, hogy a vezetésével 4 különböző területen ért el a szervezetünk piacvezető pozíciót úgy, hogy azokból 2 teljesen ellentétes indítatású tevékenység. Mesterünk az egyetlen személy a Földön, aki az emberek javára egy kalap alá tudta hozni az anyagot és a szellemiséget. Ő az, aki az élet és emberismeret továbbá a mindennapokban használható tudás terén a legtöbb információ átadására képes ma a bolygónkon. Közvetlen, égi forrásból tanítja az embereket. Neki van a legrészletesebb információja a bolygószinten legkésőbb 2035-re létrejövő, elnyomásmentes, szeretett korszakról, az aranykorról. Mesterünk életküldetése, az emberek lelki fejlődése és olyan szintre emelése, hogy képesek legyenek szeretetben, békében és boldogságban élni azért, hogy bekerülhessenek az aranykorba. Szeretném megkérni mesterünket, vezetőnket, Szerlecsik Miklós mesterkócsot, hogy jöjjön és tartsa meg a mai tudatosságfejlesztő üzleti bemutatót. Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Tehát szerintetek az a világ, amiben élünk, az annak az iránya, az jó irány, vagy nem jó irány, tehát jó felé halad a világunk, vagy rossz felé. Ki az, aki úgy ítéli meg, hogy rossz felé halad a világ, azt tegye már fel a kezét. Oké. És vajon miért halad rossz felé a világ? Így van, az emberek nem tesznek annak érdekében semmit, hogy jobb világunk legyen, nem? Tehát valahogy úgy várnák, hogy úgy magától jó világunk legyen, nem? Nem úgy teljesen magától. Tehát ne kelljen érte tenni semmit. És mit gondolnak az emberek, hogy mi a jó világ? Szerintetek? Mi lenne a jó világ? Hát én azt gondolom, hogy az emberek azt gondolják, hogy az lenne a jó világ, ha minél többet tudnának költeni, nem? Nem az lenne a jó világ számukra. Tehát akkor érezték jól magukat, jobban magukat az emberek, mint mondjuk manapság, nem? Amikor szabadjára engedhették a költekezésüket, nem? Tehát, de vajon miért gondolják az emberek azt, hogy az a jó világ, amikor
lehet bőven költekezni. Miért gondolják azt vajon, hogy az a jó világ? Arra szocializálódtak? Arra tanították őket? Arra programozták az embereket gyerekkortól, hogy amire vágynak, azt elérhetik? Hát pedig érdekes dolog ez a vágy kérdés, mert hát a vágy az, a vágyakozás az a jó dolgoknak a megrontója. Pedig nem ezt tanítják, pedig így van. Most gondold végig, hogy ugye a bűnöző hogy lett bűnöző? Vágyakozik más. Így van, más tulajdona iránt. Így van. Így van. Hát gondoljátok végig, hogy hány olyan gyilkosság történt mondjuk már a Földön, hogy az egyik ember vágyakozott egy másikra, tehát nyilván most ellenkező nemű gondolatok ezek, tehát ami azt jelenti, hogy mondjuk egy férfi egy nőre általában, és nem kaphatta meg, és akkor ez egy gyilkolt. Például a férjét leszúrta, így van. Vagy ugye arra vágyott, hogy ne hagyja el a párja, és megölte azért, hogy ne hagyja el. És ez megint az egész, ez a vágy, a vágyakból indul ki, megnézed. Hát a vágyak azok nem jó tanácsadók, mert a vágyak azok az érzelemhez kötődnek. És mégis egy olyan társadalmat alakítottak ki itt az elmúlt évtizedekben, a világban, ami a vágyakra épül. Na nézzük meg, hogy ebben a ma bizonytalan világában milyen megoldásokat tudunk nyújtani az emberek számára. Hát először is azt nézzük meg, hogy miért tesszük azt, amit csinálunk. Ha jobban körülnézünk, akkor nem azt látjuk, hogy egyre bölcsebbek az emberek. Sőt, inkább azt látni, hogy ilyen általános elbutulás van. De szó szerint lehet ezt érteni. És ez abszolút nyilvánvalóvá vált az elmúlt pár évben, hogy milyen szintű az elbutulás. Hogy mennyire sikerült rávenni az embereket olyan dolgokra, ami nekik nem jó. Tehát bizonyára tapasztaltad már bármilyen területén az életednek, hogyha valamit tudatlanul cselekszel, akkor ott nagy valószínűséggel ugye az lesz a végeredmény, ami számodra nem feltétlenül megfelelő, vagy mások számára nem feltétlenül megfelelő. Tehát minél tudatlanabbul cselekszik az ember bármilyen téren, annál nagyobb bajt okozhat. És ha az ember bajt okoz, annak következménye nem a jobb élet, hanem a rosszabb élet. És minél butább egy ember, annál több bajt és gondot tud okozni. Tehát egy okos, értelmes ember sokkal kevesebb bajt okoz. Vagy nem is okoz bajt. Gondold át, milyen lesz a jövőnk, a gyerekeinknek a jövője, ha aktívan nem teszünk azért, hogy jobb világunk legyen. És ha megnézed, valahogy hiányoznak a világban azok a kezdeményezések, amely
arról szólna, hogy hozzunk létre egy jobb világot. Éppen a olasz elnök Salvini, vagy minek hívják? Nem, ez a Salvini. Az a volt? Akkor mindegy. De ezt most olvastam a hírekbe tegnap este. Úgyhogy nem lehet, akkor lehet, hogy valamit elírtak, vagy én elolvastam. Na mindegy. Ő nyilatkozta, hogy mekkora ostobaság ez az elektromos autóknak a szorgalmazása. Mert pont egy ilyen vasúttal kapcsolatos gyűlésem volt, és ott nyilatkozta ezt, hogy a vasútnak a fejlesztését kellene szorgalmazni. Az sokkal inkább megoldaná azt a problémát, amit most ezzel az energiával, felmelegedéssel kapcsolatban összehoznak az autógyártással. Ugye éppen a jó múltkorában is beszélgettünk, mikor veletek voltunk, hogy én például azt csinálnám minden országban, hogy a vasutat támogatnám, tehát az a legkedvezőbb szempont ebből, hogy a legtisztább, a legnagyobb mennyiséget tudja szállítani, tehát a legkörnyezetbarátabb a vasúti szállítás. És erre pont volt most egy ilyen ugye cikk, amiben ezt olvastam. Hol jön vissza valamilyen hang? Juhászéknál időnként visszajön a hang. Mindjárt. Szerintem megoldjuk, kikapcsoljuk. De el van némítva. Szóval. És ehhez képest ugye hűítik az embereket ezzel az elektromos autó kérdéssel, aminek a gyártása minden csak nem környezetkímélő, így van. Tehát semmilyen szinten. És hát most ha végig gondoljuk, hogy a Földön az áramot mivel termelik, akkor ugye rá kellene jönni arra, hogy többségében nem környezetbarát módon termelik az áramot. Igaz? Igaz. Tehát gyakorlatilag lehet, hogy az autó, amely villanyt fogyaszt, az éppen nem pufog ki környezetszennyező dolgot, de azt az áramot, amit létrehoznak, azt nem környezetbarát módon hozták létre. És hát azt gondold végig, ugye én autós szakember is vagyok, hiszen ez az alapszakmám, és sokáig folytattam is, és most is még a saját autóimat ugye én csinálom. És lényeg az, hogy az autóban vannak mindenféle szűrők. Van olyan, hogy katalizátor, az egy szűrő. Tehát a kipufogó gázt ugye szűri a katalizátor, utána pedig a dízeleknél a részecske szűrő. Tehát ugye a dízeleknél kettő szűrés van. A benzinnél is van katalizátor. Most már ott is kezdik alkalmazni a benzineseknél is a részecske szűrőt. És tehát elég komoly szűrőrendszerek vannak az autókban. Az erőművek kéményén nincs. Tehát a szénerőművek kéményén közel nincs olyan komoly szűrő, mint az autókon. A gázerőművek, vagy például mondjuk a olaj, kőolajjal működő erőművek esetében is közel nincs olyan
szűrő a kéményeken, mint az autóknál. Tehát eleve közel nem tudnak úgy olyan tiszta, tehát károsanyagmentes kipufogást vagy füstöt csinálni, mint mondjuk az autónál. De erről ugye már beszéltem régebben, ez most csak úgy eszembe jutott, hogy, hát azokkal tudják elhitetni azt, hogy ez környezetbarát, akik nem értenek hozzá. Tehát a nem, valamihez a nem értés, azt úgy hívják, hogy tudatlanság. Tehát csak hogy világos legyünk, bármihez, amiben az életedben nem értesz, abban nem lehetsz okos, abban nem lehetsz eszes, abba te nem lehetsz jó, amihez nem értesz, abba lehetsz jó, amihez értesz. Na most az embereknek van 10 életterületük, a legelső életterület, fogok róla beszélni, majd mutatom inkább, de hát most beszélek róla, a legelső életterület az önmagunkkal való bánásmód. Ide tartozik az önbizalom, önbecsülés, önértékelés, ide tartozik az, hogy milyen eredményekre képes az egyén, stb. Stb. Na most, ezen a téren, ha egy embernek nincs szakértelme, akkor ezen a téren nem tud jó lenni. Oké? Ugyanúgy, mint az autó terén valaki nem ért hozzá, nem tud jó lenni. Tehát nem értesz ahhoz, hogy hogy lehet megtartani vagy növelni az önbizalmat, önértékelést, önbecsülést. Ez a világ nem arról szól, hogy neked nőjön az önbecsülésed, az önértékelésed, az önbizalmad, hanem pont az ellenkezőjéről szól, ez a világ arról szól, hogy lehetőleg ez minél jobban csökkenjen neked. Ez azt jelenti, hogy az embereknek holt fogalmuk nincs ehhez a szakterülethez, hogy hogyan bánjunk önmagunkkal. De nem csak ez a szakterülethez nincs, ott a következő téma a párkapcsolat. A párkapcsolat is egy szakterület. Tehát gondoljátok végig, a bolygón jó pár ember, nagyon mondhatjuk azt, hogy viszonylag sok ember tanítja azt, hogy hogyan szerezze vissza az ember az önbizalmát, önbecsülést, önértékelését. Tehát ha valamit tanítanak, akkor az a terület az tanítható. Ha valamit ilyen terület tanítható, akkor ott vannak szakértők és vannak laikusok, mint minden területen. A laikusok nem értenek hozzá, erre szokták mondani, hogy csak ugatják, a szakemberek meg értenek hozzá. Ugyanez a párkapcsolat. Rengeteg olyan ember van, nyilván nem a lakossághoz képest, aki párkapcsolati bánásmódban profi. Tehát az azt jelenti, hogy tanítja embereknek a helyes párkapcsolati bánásmódot. Tehát érdekes mód, ez a terület is tanítható. Tehát akinek ezen a területen van tudása, az ennek a területnek a szakértője. Akinek nincs tudása ezen a területen, ő ezen a területen laikus. Márpedig a legtöbb ember ezen a területen is laikus. Tehát azt gondolják az emberek, hogy vannak a szakmák, te tanultál egy-két-három szakmát ebben az életedben, és azt gondoltad, hogy csak a szakmát kell tanulni.
Tehát ha nem kellene tanulni az önbizalmat, önbecsülést, önértékelést, akkor nem lenne ebben olyan ember, aki tanítást végezne. Ha azt gondolja az ember, hogy nem kell tanulni a párkapcsolatot, mert hát az is olyan, mint az önbizalom, majd lesz valahogy, akkor nem kellene, hogy legyen olyan ember a Földön, vagy olyan emberek a Földön, akik mondjuk a párkapcsolati bánásmódot tudják tanítani. Ért? Vagy ez nem logikus, amit most elmondtam? Tehát ha mindenki ezen a területen azt gondolja magáról, hogy profi, akkor ezt úgy hívják, hogy ego. Tehát attól, hogy egy területen vagy, tehát attól, hogy a buszon utazol, attól még nem te vagy a buszvezető. És lehet, hogy nem is bízná rád egyetlen utas sem ott a buszon a busznak a vezetését. Oké? Okay? Vagy attól, hogy fölülsz egy vonatra vagy egy repülőre, nem te vezeted. Oké? Tehát ugyanez a párkapcsolatod. Hogy vagy egy párkapcsolatban, és abban a párkapcsolatban nem jó irányba haladsz, akkor te nem vezeted a párkapcsolatod. Akkor te utas vagy a saját párkapcsolatodban. Ha te, neked nincs mindenkinél pontosan lemérhető, hogy milyen mértékben van önbizalma, önbecsülése, önértékelése, tudod miből? Az életében elért eredményekből, nem másból. Minél nagyobb eredményt tud elérni az életében, azon a bizonyos 10 életterületen, annál nagyobb rendben van neki az önértékelése, önbecsülése, önbizalma. Sok ember ezen a téren is gyakorlatilag a saját maga utasa, érted? Tehát attól, hogy te önmagad vagy, attól még nem feltétlenül működik az, hogy van önbizalmad, kellő önbizalmad, önbecsülésed, önértékelésed. Bár lehet, hogy az egód az azt mondja, hogy te egy fantasztikus ember vagy, és akkor megkérdezném tőled, hogy az életedben mire vitted. Oké? Tehát az átlag emberekhez képest mire vitted. Nem az a lényeg, hogy mire vitted, hanem az átlag emberekhez képest mire vitted. Ha egy kicsivel többre vitted, mint az átlag emberek, akkor egy kicsivel több az önbizalmad, önértékelésed, önbecsülésed, mint az átlag embereknek. Ha sokkal többre vitted, mint az átlag emberek, akkor sokkal több az önbecsülésed, önértékelésed, önbizalmad, mint az átlag emberekre. Hát minden belőled indul ki. Minden belőled indul ki. Az összes 10 életterületed belőled indul ki. Gyorsan nézzük meg, aztán majd visszatérek ide, hogy mi ez a 10 életterület, hogy csak tiszta és világos legyen. Jó, itt van ez a 10 életterület. Ennek a legelső pontja önmagad. Ha önmagad nem vagy rendben, akkor az összes életterületeddel bajba leszel. Minden. És attól függően leszel bajba az összes többi életterületed, mennyire nem vagy rendben önmagaddal. Mert minél jobban rendben van valaki önmagával, annál jobban működik ezen a többi területen. Minél kevésbé van rendben valaki önmagával, annál rosszabbul működik ezen a többi területen, a többi 9-en. Tehát mondom, ez kőkemény, amit most elmondtam. Attól, arról mérhető le, hogy hogy állsz önbizalom kérdésével, önértékelés, önbecsülés kérdésével, hogy mire vitted eddig az életedben. Oké?
az átlag emberekhez képest. Mennyivel vitted többre? Nem az a lényeg, hogy mit gondolsz magadról. Az senkit nem érdekel. Oké? Ezeken az életterületeken hogyan boldogultál eddig? Például megnézzük itt a másodikat. Azt gondolod, hogy te ezzel jól boldogultál, és mit tudom én, mondjuk a negyedik párodat nyüstölöd. Érted? De mégis azt gondolod, hogy jól bánsz. Hát ha jól bánnál, akkor az elsőt nyüstölnéd. Érted? Az azt jelenteni, hogy összeházasodtál valamikor régen, és azóta van egy javuló kapcsolatod. Érted? Nem stagnáló, javuló. Vagy ott vannak mondjuk a szülők, kérdése, ha vannak még persze, nekem már nincsenek, ugye a nejemnek se. Hogy azokkal is javul a kapcsolatod, vagy romlik? Nézzük tovább. Gyerekeddel javul a kapcsolatod, vagy romlik? Ugyanez. Nem. Tehát a Földön és a világegyetemben olyan nincs. Felejtsd el, hogy stagnálás. Nincs olyan. A stagnálás az a visszafejlődés kezdete. Oké? Tehát, ha azt mondod, ó, neked ezek stagnálnak, akkor az jó, mert visszafejlődésben vagy. Oké? Tehát, itt volt most hirtelen négy terület. Vajon ott az elsőnél is egyre eredményesebb, egyre sikeresebb tudsz lenni? Ha ebben is stagnálás van, akkor miről beszélünk? Hm? Így van. Nézzük a következőt. Másokkal, más emberekkel. Miért kell egyre jobban bánni más emberekkel? Tudod miért? Azért, mert nem egyedül élsz a bolygón. Vagy nem egyedül élsz egy dzsungel közepén, érted? Ahol csak növényekkel találkozom, meg állatokkal. Hanem valószínűleg körülvesznek emberek. És valószínűleg függsz mások szimpátiájától. Vagy nem függsz? Vagy neked mindegy, hogy mennyire szeretnek? Mert a szimpátia az a szeretet egy bizonyos foka. Érted? Tehát tök mindegy, hogy téged szeretnek, vagy nem szeretnek, vagy mennyire szeretnek, vagy utálnak. Vagy esetleg gyűlölnek? Neked mindegy? Hát ha mindegy, akkor te milyen ember vagy? Hát sajnálatra méltó. Tehát az ember az egy társas lény. És a társ az nem csak azt jelenti, hogy házastárs, vagy élettárs. Hát emberekkel találkozol. Nem, rendszeresen. Vagy nem, rosszul látom? Hát elég baj, ha nem találkozol emberekkel. Mert bezárod magad mondjuk egy lakásba, hogy ne kelljen senkivel se találkoznod. Hát az neked egy nagyon nagy baj. De az ember az nem egy magányos lény, az ember egy társas lény. És ezáltal nagyon fontos, hogy mennyire tudod elnyerni mások szimpátiáját. Vagy rosszul látom? Ha rosszul bánsz velük, el fogod nyerni mások szimpátiáját? Ki van csukva? Akkor tudod elnyerni mások szimpátiáját, ha jól bánsz velük, nem? Vagy rosszul látom? Minél jobban bánsz velük, annál jobban el tudod nyerni az ő szimpátiájukat, nem?
És azt még egyszer mondom, maga a szimpátia, az ugyanaz, mint a szeretet. Szeretet, szimpátia azonos. Csak éppen más szóval van kifejezve a szeretet. Oké? Ott van a munkakérdés. Na most. Hú, de érdekes dolgot olvastam ezzel kapcsolatban. Na mindegy, nem tudom fölidézni, kár, pedig itt most föl lehetne. Tehát, itt van a munkád. Ha te pénzt akarsz keresni, akkor munkát kell végezned, nem? De nem mindegy, hogy mondjuk a munkád után mennyi pénzt kapsz, vagy mindegy. Vagy nem mindegy, hogy a munkádat mennyire szereted csinálni. Ez sem mindegy, nem? Sőt, az sem mindegy, hogyha éppen nincs kedved csinálni azt a munkát, amit szeretsz. Mert ugye sok évvel ezelőtt, évtizedekkel ezelőtt, mikor még a gyógyítás az hivatás volt, akkor ugye azt mondta nekem az egyik ilyen gyógyító, körzeti orvos, hogy ő neki nem foglalkozásra van, neki hivatása. És ugye megkérdeztem tőle, mit jelent a hivatás? Az, hogy hivatástudatból csinálja, és nem azt érzi, hogy az munka. És mondom, akkor is így érzed, mikor a legjobbat álmodod otthon, és fölébresztenek, hogy menjél gyógyítani egy beteget? Na erre már nem tudod mit mondani. Tehát amikor az ember akár szeret egy foglalkozást, de helyette éppen más csinálna, mondjuk éppen aludna, és akkor fölrázzák, hogy jöjjön gyorsan, mert nagy baj van, nem biztos, hogy akkor imádja ezt a saját foglalkozását. Tehát ezáltal a munka az egy olyan terület, amit nem kényszerből kell csinálni, hanem azért és akkor, amikor az ember úgy érzi, hogy nem kényszer. Na de ahhoz, hogy ezt meg tudja az ember csinálni, itt vannak előtte ezek a dolgok, főleg az önmagad és mások. Mert a jövedelem az úgy jut el hozzád, hogy te másnak vagy másoknak a hasznára vagy. És azért, mert hasznára vagy, ezért te kapsz cserét. Tehát, hogyha mondjuk egy munkahelyen dolgozol, mondjuk egy cégnél, amelyiknek van tulajdonosa, akkor a tulajdonos hasznára vagy a munkáddal, és a tulajdonos ezáltal neked ad jövedelmet. Oké? Mert hasznára vagy. Tehát ez azt jelenti, hogy az ember akkor tud kellő jövedelmet teremteni, ha kellő hasznot hoz másnak, vagy másoknak. Tehát másnak vagy másoknak a hasznára van. És annál több egy embernek a jövedelme, minél több ember hasznára van. Mert ha csak egy ember hasznára vagy, az nem biztos, hogy meg fog téged kellőképpen fizetni. Mert ezáltal ugye látható, hogy amikor az ember alkalmazottként működik egy helyen és egy cégtől van jövedelme mondjuk, akkor a legtöbb ember
nem feltétlenül elégedett a jövedelmével. Miért? Mert azt gondolja, hogy ő több hasznot hajt annak a cégnek mondjuk, mint amennyi jövedelmet ő kap. És ezáltal a legtöbb alkalmazott elégedetlen a jövedelmével még akkor is, ha mondjuk a másikhoz képest mondjuk akár tízszer annyit keres. Egy másik alkalmazotthoz képest. És ezt most miért mondom? Mert ez általános, hogyha az ember egy ember hasznára van, akkor az az egy ember valószínűleg azt, aki a hasznára van, ki fogja használni. Oké? De az ember több ember hasznára van, akkor ez úgy működik, hogy az egyik megpróbálja kihasználni, a másik kevésbé próbálja meg, és akkor ez kiegyenlítik egymást. De a sok ember az megelégszik azzal, hogy egy ember hasznára van. Érted, a munkahelyek, ez így működnek. Ott nem a főnököt hasznára vagy. Ha te azt hiszed, hogy a főnököt hasznára vagy, akkor te óriási tévedésbe vagy. Te ott mindig a tulajdonos vagy a tulajdonosok hasznára vagy. Világos ez? És az, hogy közted és a tulajdonos között van, mit tudom, öt főnök, ez egy dolog. Oké? Akkor is mindenki, aki ott dolgozik, a tulajdonosnak a hasznára van. Világos ez? Ezáltal a tulajdonosok kihasználják azokat az embereket, akik ott dolgoznak nekik. Miért? Hát mert megteheti. Mert csak egy ember hasznára van. És ezáltal nincs annak az illetőnek, aki dolgozik a tulajdonosnak, választási lehetősége. Érted? Nincs választási lehetősége. Most az, annak az embernek, aki sok ember hasznára van, annak van választási lehetősége. Ha nem az egyik, akkor a másik. Ha nem a másik, akkor a harmadik. Világos? Mert sok ember hasznára van. Szóval miért nem látjátok át? Hogy az nem jó, hogy az ember olyan munkával foglalkozik, ahol egy tulajdonos hasznára vagy. Még akkor is egy tulajdonos, ha több tulajdonosa van annak a cégnek. Mert az gyakorlatilag utána meg ők úgy osszák szét a hasznot, ahogy akarják. Az már nem a te dolgod. Tehát most gondold végig, itt van a munkával kapcsolatos információk, amit elmondtam. Hát a munka, a helyes munka és a sikeres munka az úgy működik, hogy az embernek van szakértelme azon a területen, hogy munka. Oké? A munkához persze kapcsolódik a csere, ezáltal a csereeszköz is a pénz, mert ott hálálják meg a te munkádat, amikor megkapod a pénzedet, ha meghálálják kellőképpen. Hát ezért kell a sok ember, vagy kellene a sok ember, és akkor nem gond, hogy az egyik hálátlan, a másik meg nem. Érted? Mert nem minden ember hálátlan. Szóval, itt van a munkával kapcsolatos információk, amit hallottál. Ez egy, mondhatjuk azt, hogy olyan információ, ami a hasznodra lehet. Tehát a munka területén is lehet az embereket tanítani. Nem is keveset. Nekünk van ilyen képzésünk, ahol ezzel foglalkozunk. És itt van a pénz kérdése.
a pénz, hogy kinek mennyi elég, az teljesen relatív. Van, akinek kevesebb is elég, van, akinek több is elég. Nem? Tehát ez... Ahány ember, annyiféle. Nem? Vannak skótok, smucigok, nem? Vannak herdálók. Tehát ez a két véglet. Tehát ezen a területen a nagyfokú smucigság az a helyes működés? Nem. A nagyfokú herdálás az a helyes működés? Vajon? Hol lehet a helyes működés? Valahol a kettő között, nem? De hogy tudja az ember ezt létrehozni? Most gondold végig, van egy ember, aki bajban van az önbecsülésével, önértékelésével, önbizalmával, és mondjuk kifogott egy jó munkahelyet, ahol jól megfizetik, ahol lehet egy ember hasznára, szerinted ő hogy fog működni ezen a területen? Vajon helyesen? Úgy magától, tudás nélkül. Hát úgy fog működni esetleg, hogy a szülőktől látta, nem? Esetleg. Oké? De ha még nem is látod túl jó mintát ezen a területen a szülőktől, akkor hogy fog működni? Hát vagy herdáló lesz, vagy smucig, nem? Mert az ember hajlamos a szélsőségekre. Nézzétek meg. Tehát nehezen találják meg az emberek a középutat. Szó szerint, ugye én az emberek képzésével elég régen foglalkozom, 93-tól kezdtem el embereket képezni, és 91-től kezdtem el befogadni a felnőttek képzéséhez kapcsolódó tudást. Tehát 91-ben kezdtem el, tehát ott, ahol már képeztek. A saját képzésemre az életemben több millió forintot költöttem. De nem is ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogy tudom azt, hogy ezzel a területtel is sokan foglalkoznak, hogy hogyan bánjon egy ember a pénzzel. Tehát sokan tanítják. Tehát hogyha tanítják ezt a területet, akkor vajon ennél a területnél is vannak hiányosságaik az embereknek? Sőt, amiket elmondtam ezeken a területeken, ahol képeznek embereket, azok abból is élnek. Tehát ami azt jelenti, hogy van rá igény. És szerinted, hogyha valaki ezeken a területeken képezi magát, akkor azon a területen nem lesz jobb. Hát ez így működik, hogyha valamilyen területen képezzük magunkat, például mit tudom én, mondjuk neki akar állni mondjuk villanyt szerelni a házában, és életében nem szerelt villanyt, és elkezdi tanulmányozni a villanyszerelést, akkor már először az lesz az első eredmény, hogy nem vágja agyon a villany. Sőt, ugye utána további eredményeket is fog tudni létrehozni, hogy meg tudja csinálni a villanyt, érted? Ha valami olyan probléma van. Sőt, vagy létre tud hozni ugye olyan állapotot, hogy a villany úgy áramoljon a lakásba, ahogy kell. Tehát meg tudja tanulni, jobbá tud válni benne. Hát az életben az ember azért fejleszti magát, hogy azon a területen jobb legyen. Csak egy baj van, hogy ezeken a területeken azt gondolják az emberek, hogy nem kéne fejlődni, vagy nem kell fejlődni. Mert hát a felnőttél és a szüleidet nem láttad, hogy eljártak volna ilyen képzésre. Nincs sem. Egy percet nem jártak ilyen képzésre, ahol ezeket tanulták volna. Egy
percet sem. De azt láttam, hogy nem volt olyan két nap, hogy a szüleim ne veszekedjenek. Ezt láttam. Érted? Mondhatjuk azt, hogy átlagosan két naponta veszekedtek. Lehet, hogyha lett volna lehetőségük arra, hogy megtanuljanak egymással bánni, akkor lehet, hogy kevesebbet veszekedtek volna. Jellemzően egyébként két dolgon veszekedtek. Ezt ugye régiek tudják. Ez volt az egyik. A pénz. A második pedig én, mint a gyerekük. Így van. Tehát, hogyha esetleg tanultak volna ilyen dolgokat, lehet, hogy kevesebbet veszekedtek volna. Most képzeld el, mikor több pénzük lett, mert elkezdtek vállalkozni, amikor még gyerek voltam, ők elkezdtek vállalkozni. És amikor elkezdett több pénzük lenni, kevesebbet veszekedtek. Akkor már csak rajtam veszekedtek. Miattam. Oké? Okay? Tehát gondold végig, hogy eddig beszéltem 7 területről. És a 7 területnél mindegyiknél rászorulna az ember valami többlettudásra. Nem? És az ember olyan, hogy ránéz egy dologra, de ez nekem nem kell, nem szimpatikus. És úgy megkóstolja, és azt mondja, hogy hát ez nem is rossz, ez jó. És ugyanez a képzés. Az ember minek tanulja ki, felesleges pénzkidobás, találkozik a barátjával, és azt mondja, ilyen hülyeségekre adsz ki pénzt. És akkor az illető elgondolkodik, lehet, hogy a barátomnak van igaza? De hát madar a tolláról, ember barátjáról itt lehet megismerni. Szóval, itt vannak ezek a területek, környezetünk. De éppen az imént beszéltem erről az autó kérdésben, de sok számos más egyéb dologról lehetne beszélni a környezetünkkel kapcsolatban. Tehát, mit tudom én, tudatlanság ne továbbja. Mondok példát, jó? Tehát mit dolgoznak, tehát miből lesz az oxigén? Abból lesz az oxigén, hogy a növények fogják és a széndioxidot idézőjelben belélegzik, oké? És fotoszintézis tanultunk általános iskolában, és oxigént idézőjelben lehelnek ki magukból. És a szenet, tehát a CO2-t felbontják, a széndioxidot felbontják, szénre és oxigénre, az oxigént kibocsátják, a szenet pedig növekedésükre felhasználják. Oké? Ennyi is. Ez úgy működik, hogy minél dúsabb széndioxidban a levegő, a növények annál gyorsabban nőnek. Ez tény. Jó? Mondom a tudatlanoknak. Ez tény. Persze, a növényeket kipusztítják, hát akkor nincs, ami gyorsan növekedjen. Tehát, hogyha az ember egy kicsit logikus lenne, akkor azzal foglalkozna, hogy minél több fát ültessen. Érted? Ugyanis a Földön nagy részben, ahol most ilyen füves rész van, tudod miért füves? Az fás volt régen. Csak az állatok legeltetése révén elérték azt, hogy az állatok a kis fákat mindig lelegeljék. És ezáltal nincsenek fák. Érted? A fát felhasználták,
nem lehetett újat ültetni, meg hiába hajtott ki, mert az állatok lelegelték. Hát ugye a kecske meg a birka az meg tarra legel, szó szerint. Tehát annál rosszabb nincs az állatok közül, mert a tehén az közel nem legel, meg a ló se tarra. Tehát a kecske az mindent lelegel, egy 2 millimétert se hagy, ami kimarad a földből. Szóval lényeg az, hogy hát fákat kéne ültetni. Tehát szoktam, én nem olyan vagyok, mint az átlagember, én szoktam tanulmányozni dolgokat, mert érdekel. Tehát érdekel az, hogy például hatalmas területeken folyik a folyó, érted? És egy fa nincs a partján. Egy fa nincs. Egy fiafa. Hosszú-hosszú, 100 kilométereken keresztül egy fa nincs a partján. Érted? A folyó az nem sós. A folyó az hűt is ráadásul. Ami azt jelenti, hogy a fák tudnának nyilván, ha hidegebb éghajlat, akkor a hidegebbet kedvelő fák, ha melegebb éghajlat, akkor meg az akáciák bírják ugye a melegebb éghajlatot. Hát ilyen félsivatagos részben ott szépen el vannak az akáciák. És foglalkoznak ilyen kérdéssel? Ha azzal foglalkoznak, hogy szivassák az embereket, érted? Mivel szivassák? Hogy mitől mi tegyél a tehénre pelenkát, érted? Hogy a gáz, amit kipufog, az ne szennyezze a levegőt, az elmebeteg hülye rohadék állatok, érted? Ezt nem a tehénre gondoltam. Oké. Hanem aki ezt kitalálta. Vagy akik összedugták a fejüket, és találjunk ki valami óriási baromságot, érted? És sikerült neki. Mert ettől fogunk elpusztulni itt a bolygón, mert a tehenek bélgáz teregetnek kifele, érted? Szóval elmebetegség, komolyan mondom, elmebetegség. Például itt van, hány olyan emberrel találkoztam már életemben, ez a 9-es pont, hogy összeütközésbe került a hatóságokkal. Vagy ha nem a hatóságokkal, akkor valami törvénnyel. Oké? És hát ugye általában mit csinálnak ezen a szakterületen? Vannak az ügyvédek, akiknek biztos az a legfontosabb érdekük, hogy te minél kevesebből úszd meg az ügyvédi eljárást, érted? És minél hamarabb túl legyél rajta. Hát most képzeld el, az ügyvéd abból él, hogy te fizetsz. És minél többet fizetsz, annál jobban él. Tehát neki az az érdeke, hogy te minél többet fizess. Azt akkor tudja elérni, hogyha jó magasra tudja tarifáját fölemelni, vagy ha minél hosszabb ideig működik, nyújtják a te peredet, vagy te jogi ügyedet. Érted? Na most gondold végig. Én az elmúlt 30, hány évben? Azt mondja, 33, nem, azóta nem, 94 óta, nem, első cégem az, 30 éve, tehát 30 éve. 30 éve én nem találkoztam olyan ügyvéddel, amelynek az ügyvédi hivatás lett volna a foglalkozása, érted? Tehát egy se. Az összes,
az kőkeményen pénzért dolgozott. Világos ez? Az ügyvédek most már olyan magasra emelték a tarifákat a régmúlthoz képest. Érted? Hogyha valaki ügyvédet kell, hogy fogadjon, akkor nyissa ki a jó vastag bukszáját. Ami nem hitelkártyákkal van kitömve, jó? Hanem pénzzel. Szóval, azt tapasztaltam, hogy ehhez a területhez nem értenek az emberek. Tehát elolvasnak egy törvényt, és nem értik. Hát persze úgy is próbálják fogalmazni, hogy az átlagember ne is értse. Szó szerint. Hát hogy kelljen a jogi orvoslat. Oké? A jogorvoslat. Na most, ez egy olyan terület, amit tanítanak a jogászoknak. Érted? Na most az egyénnek, ha ügye támad, jogi ügye támad, akkor neki valamilyen szinten a saját jogi dolgához értenie kellene. Mert ha neked jogi ügyed van, akkor neked elsősorban az érdeked, hogy jól jöjjél ki abból a jogi ügyből. Az senki másnak. Tehát én láttam olyan jogi ügyet, ahol milliókat kifizetett az ügyvédeknek az ártatlan ember, mégis elkaszálták. És börtönbe került, érted? Pedig ártatlan volt, milliókat kifizetett, jobbnál jobb ügyvédeknek is, és mégis elkaszálták. Érted? Hiába mondtam neki, hogy képezd magadat. Oké? Okay? Mert az ügyvédnek az az érdeke, hogy fizes, neked meg az az érdeked, hogy jól jöjjél ki abból a jogi ügyből. Oké? Okay? Na szóval nézzük tovább. Vajon akkor ezen van mit tanulni? Itt van egy következő dolog, a tízes. Isten. Vannak, akik nem is hisznek ilyenbe. Ez egy ilyen szocialista csökevény, vagy fogyasztói társadalom új csökevénye. Mert valaki, mit tudom én, szocializmusban nőtt föl, mint például én, vagy például mondjuk a szülei, ugye kőkemény ateisták voltak a szocializmus következtében természetesen, akkor ugye lehet, hogy ő is úgy gondolja, hogy hát nincs olyan, hogy Isten. És akkor van a másik, az újdonsült ateista, tudod? Aki egy dologban hisz, a fogyasztói társadalomba. Tehát neki a fogyasztói társadalom az Isten. Vagy mondhatjuk azt, hogy a pénz az Isten. Oké? Ez egy újfajta gondolkodás egyébként. Régen nem volt fogyasztói társadalom, ezért nem volt a pénz Isten. Na most, akkor ezzel kapcsolatban csak hagyd mondjak egy-két dolgot, jó? Tehát az én saját Istenem létéről meggyőződtem. Oké? Sőt, sok emberrel kommunikáltam ezzel kapcsolatban, hogy ők szintén meggyőződtek a saját Istenük létéről. Ez sok embernek, akik nem értenek ehhez a területhez semmit, ugyanúgy, mint ahogy el sem. Hát nyilván akinek ez se fontos, azonnak ez se lesz fontos, ez sem lesz neki fontos, természetesen. Tehát azt gondolják, hogy ez nem egy fontos terület. Tehát most gondold végig, a szellemlény az egy olyan lény, amelynek
nem számít az anyag. Érted? Neked, mint nem szellemlénynek számít az anyag. Tehát az azt jelenti, hogy nem számít az anyag, hogy nem jelent számára akadályt az anyag. Érted? Tehát nem jelent akadályt az anyag. Egy anyagi lénynek, mint az ember, az anyag akadályt jelent. Egy szellemlénynek az anyag az semmilyen akadályt nem jelent. Ezáltal egy szellemlénynek nincs olyan, hogy lehetetlen. Oké? Tehát például, mit tudom én, előtted áll egy nagy hegy, és át akarsz rajta bújni, nem tudsz. Itt van ez a téglafal, át akarna rajta bújni, nem tudná. A szellemlényeknek ez nem jelent problémát. Ami azt jelenti, hogy sokkal, de sokkal többre képesek, mint egy emberi lény. És ha itt van Istened, ha neked van Istened, akkor van egy szellemlényed. Mi közöttök egymáshoz? Hát ezzel kapcsolatban az egy információt jól tudsz, hogy ő segített ahhoz, hogy most meg vagy születve. Már egy pár évtizede. Mert ha nem segített volna hozzá, hogy te megszüles, akkor még mindig nem születtél volna meg. Na most. De miért akarta, hogy te megszüles? Tehát tisztázni kéne egy dolgot. Egy értelmes lénynek. Nincs olyan, hogy valami oktalan. Csak az olyan lényeknek van olyan, hogy oktalan, akik nem értelmesek. Például az állatok. Oké? Tehát az értelmes lények mindent okkal csinálnak. Világos voltam? És akkor most te nyugodtan besorolhatod magadat, jó? Főleg a oktalan cselekvéseidet. Szóval az értelmes lényeknek minden okkal van. Tehát az is egy ok, hogy neked meg kellett születni. De miért kellett megszületni? Az ok az mindig a miértben keresendő. Oké? Nem abban, hogy megszülettél, mert az egy okozat. Oké? Hanem, hogy miért kellett megszületned. És ha van egy olyan lény, amelyik képességben sokkal feletted áll, hiszen simán közlekedik, akár egyik pillanatról a másikra több fényévet tud áthidalni. Te meg nem. Még egy falon se tudsz átmenni. Nem, hogy egy, mit tudom, több fényévre eljussál egyik pillanatról a másikra. Tehát ezáltal kicsit többre képes, mint te. Még akkor is, ha te azt gondolod, hogy te vagy a világ közepe. Szóval a lényeg az, hogy okkal születtél, mert ők oktalanul nem csinálnak semmit. Oké? Nem kéne tudni, hogy milyen okból születtél. Ez csak úgy eszembe jutott itt közbe. És nem lehet, hogy ebben tudnál segítséget kapni. Nem csak arról vonatkozóan, hogy miért születtél, hanem hogy hogy juss oda, amiért születtél. Tehát a miért az mindig egy cél. Oké? És egy cél, ha van, akkor cél, ha oda eljutunk.
az nem cél, amihez soha nem jutsz el. Világos ez? Tehát az lehet cél, amihez eljutunk. És akkor nézzük. Nem lehet, hogy akkor, hogy eljuss a, amiért leszülettél, a célod irányába, tudnak neked segíteni? Illetve tud neked segíteni az Istened? Akarom mondani, mert itt nem Istenekről van szó, nem csak a tiedről van szó. Nem lehet? Tehát nem lehet, hogy ezzel élni kellene. Tudás nélkül eddig mennyire éltél ezzel a tizedik ponttal? Nem lehet, hogy tudással tudnál vele élni? Hát most gondold végig, elmész egy, mondjuk egy templomba, és ha jó templomba mész el valami jó valláshoz, akkor még ott tanítanak is neked valamit. Tehát nem csak a liturgiát, a szertartást nyomja le a pap, hanem tényleg tanít is valamit. És abba beteszi, abba a tanításba az Isten szót, érdekes mód. Biztos, hogy ott lesz a tanításba az Isten szó. Tehát akkor az Isten dolgával kapcsolatosan, az Istennel kapcsolatban tanítanak is, nem? Én például annak idején jártam hittanra, és voltam első áldozó. Gyerekkoromban. Szóval, itt van ez az Isten kérdés. Ha az Isten kérdéssel kapcsolatban is vannak tanítások, akkor lehet, hogy ezen a területen is van tudatlanság. Márpedig gondold végig, hány, ha csak a papokról beszélünk, hány pap van, amelyik beszél arról, hogy Isten? A világban mennyi van? Tehát akkor valószínűleg erre is rászorulnának az emberek, hogy az Istennel kapcsolatos információjuk bővüljön. Hát különben akkor a papok nem tanítanának, nem? Ha az lenne, hogy na, senkinek nincs szüksége, hát úgy állnak hozzá, hogy senkinek nincs szüksége, akkor nem kell azon a téren tanítani, nem? Tehát gondoljuk végig, itt van 10 terület, ami lehetne fejlődni. És szerinted vajon? Tehát van itt egy olyan nyomtatványunk nekünk, amit rendszeresen mindenkivel kitöltetünk, akinek az érdeklődését valamilyen szinten sikerült felkelteni. Ezekből a kérdésekből választ kapunk, és látjuk, hogy hogyan gondolkodnak az emberek. És képzeljétek el, azt látjuk, hogy a többség az helyesen gondolkodik. A többség. Hát az emberek többsége az helyesen gondolkodik. Na most, ebből a szempontból kiindulva, az azt jelenti, hogy mit jelent a helyes? Hát azt jelenti, hogy ugye olyan válaszok vannak, hogy ők úgy gondolják, hogy az embereknek szükségük van erre, arra, amarra, ezekkel kapcsolatban tudásra. És hogy lehet eljuttatni hozzájuk azt, hogy itt van egy hely, ami azzal foglalkozik, hogy fejlődj. Érted? És hogy az emberiség ténylegesen fejlődjön, ne csak műszakilag. Mert minden egyéb más téren visszafejlődésben van. És ez azt jelenti,
hogy erre van egy üzletünk, egy üzleti ajánlatunk. Ugye azt látjuk, hogy az emberek többsége azt gondolja, hogy igenis szükség van arra az embereknél, hogy fejlődjenek, javuljon a személyiségük, stb. Stb. És hát ugye én 86-ban kezdtem el üzlettel foglalkozni, és 70-től látom azt, hogy üzlet, 1970-től. A szüleim akkor kezdtek el úgy belekóstolni az üzleti lehetőségbe. Ez hány éve? 53? És ezáltal ugye az én életem nagy része úgy telt el, hogy eddigi életem nagy része úgy telt el, hogy kapcsolatom volt az üzlettel. Üzlettel volt kapcsolatom. Üzlettel volt kapcsolatom. És mivel üzlettel volt kapcsolatom, hát azt is láttam, hogy milyen a jó üzlet és milyen a nem jó üzlet. És ugye az a jó, ha jó egy üzlet. És annál jobb egy üzlet, minél többen igénylik annak az üzletnek a termékét vagy a szolgáltatását. Világos ez? Tehát apujéknak addig futott jól a szekér, amíg sok igény volt arra a termékre, amit ők gyártottak. És amikor csökkent az igény a termékükre, akkor már kevésbé ment jól az üzletük. És itt vagyunk a világunkban, ahol nagy baj van a jövővel kapcsolatban. Mert ha ez így folyik tovább, az emberek elbutulása, akkor ennek az emberiségnek záros határidőn belül annyi. Ugye erről is szoktam beszélni, hogy mi az a záros határidő. Na most, hogy ez ne így legyen, fejleszteni kell az embereket. Tehát igény van rá, mert ezt mutatja a felmérés. Oké? Na most, ez azt jelenti, hogy ez egy, mivel nagy rá az igény, hát most gondold végig. Vagy fejlődsz, vagy elpusztulsz. Érted? Ennyi. Nincs más út. Ennyi. Mondhatom szépen, vagy fejlődsz, vagy meghalsz. Nincs középút. Oké? Na most, akkor gondolják végig, vagy gondoljátok végig, hogy melyiket akarják majd inkább az emberek. Meghalni, vagy fejlődni. Mert ha nem lesz fejlődésük, nem az életük öreg korában fognak meghalni, ha csak nem már valaki öreg. Oké? Hanem idő előtt. Oké? Tehát idő előtt meghal. Oké? Na most, ezáltal, mivel nincs az embereknek más választási lehetőségük, vajon mekkora lehetőség az, hogy eljuttatni az embereknek az információt, hogy itt fejlődhetnek, tanulhatnak, létrehozhatunk egy sokkal-sokkal-sokkal jobb világot. Mert ha az emberek tudatosodnak, egy sokkal-sokkal jobb világunk lesz. Minél nagyobb az elbutulás, annál rosszabb a világunk. Minél okosabbak, értelmesebbek, eszesebbek az emberek, annál jobb a világunk. És ez egy kiváló üzlet. Én életemben rengeteg üzletet megismertem, rengeteg üzletet felkínáltak nekem, baromi jó érzékem volt, hogy miben érdemes beszállni, miben nem. 4 piacvezetői pozíciót sikerült elérnem a vezetésemmel, a szervezetnek. Tehát
ez is egy bizonyíték, hogy keres még valakit, aki ezt meg tudta csinálni ezen a bolygón, hogy 4 különböző területen piacvezetői pozíciót, érted? Egy szervezettel. És itt van egy kiváló üzleti lehetőség, ahol páratlanul magas a visszajuttatott összeg, a tehát a bevételnek páratlanul magas a visszajuttatása. Csak úgy megmutatom, jó? Hogy világos és tiszta legyen. Itt van. Kezdetben 25%, és már vannak, akik 77,6%-ot is tudnak részesedni a bevételből. Akik dolgoznak, saját üzletről van szó, nem? Nem más üzletét csinálod, a saját üzletet. És tudsz részesedni mások teljesítményéből is, nem csak azokéből, akiket te szerveztél. 5%-tól 53%-ig terjed összegig. És mivel ez egy baromi jó üzlet, ezért viszonylag gyorsan lehet 6, 7 vagy 8 számjegyű jövedelmet. Oké? Ehhez nem lógatni kell az embernek a lábát, hanem minél több embert megszólítani. Azzal, most idézőjelben, nem ez a módszer, szó szerint, hogy végre fejlődhetsz. És végre létrehozhatunk egy jobb világot. Érted? És végre fejlődhetünk együtt. Oké? És csinálhatsz egy olyan saját üzletet, ahol saját csapatod lesz. Ahol megtanulod majd őket vezetni. Vezető lehetsz. Karriert futhatsz be. Elismeréseket kaphatsz. Nagy jövedelmet tudsz hazavinni, anyagilag független lehet. Oké? Ahol nem átvágod az embereket, hanem a javukat szolgálod. Úgyhogy egy csodálatos üzletünk van, amit mindenkinek szívesen ajánlunk. Köszönöm szépen a figyelmeteket, szeretlek benneteket, visszaadom a szót a házigazdáinknak. Köszönjük szépen Szellacsik Miklós mesterkósnak a mai tudatosságfejlesztő üzleti bemutatót. Hát életem legjobb döntése volt, hogy elkezdtem a képzést és csatlakoztam a PPH-hoz. Ugyanis az életem azóta gyökeresen megváltozott pozitív irányba. Én 4,5 éve kezdtem el a képzést. Én a 3. hónap után elkezdtem üzletet építeni. És 1,5 éve most már, hogy cégünk van. Kft-nk van, és a csapatszervezésből élünk. És ezt én is, pardon, ezt én is elmondhatom egyébként, hogy nekem is az életem legjobb döntése volt, hogy csatlakoztam a PPH-hoz, mert azóta az életem, és Barbinak az élete is, tehát folyamatosan pozitív irányba halad, és ezt mind az itt tanultaknak köszönhetjük. És akik kitartóan itt tanulnak, mindenki arról számol be, hogy jelentősen jobbá vált az élete. És ezek nem üres szavak, hanem ezek tények. Ez így van. És aki most először hallgatsz minket, azt javasoljuk neked, hogy ne halogass semmiképpen, mert az idő ellenünk dolgozik. Ugye elhangzott egy dátum, 2035, a határidő, amikor az aranykort létre kell hoznunk, és akár nézzük, ez 11 év, ami nem sokára van. Úgyhogy kezd el a Nyílt Akadémiánál tanulást most, és biztos, hogy te sem fogod megbánni.
nincs semmilyen kötelezettség nálunk egyébként. Az első havi tandíj most akciósan 19.700 forint, a következő hónaptól szintén akciósan 12.500 forint. És ezért az árért most ingyen kapsz egy saját üzleti lehetőséget. Hát ez a 12.500 forint úgy gondolom, hogy egy nagyon megfizethető tandíj bárki számára. Ráadásul ezért az összegért sokkal értékesebb tudáshoz, információhoz jutsz, amit be tudsz építeni az életedbe. Gondolkodj arra, hogy van-e bármilyen veszteni valód. Szerintem nincs. Nem fogsz találni még egy ilyen helyet, ahol ilyen hatalmas célok vannak, hogy létrehozzunk egy szebb jövőt a világon. És felemelhetjük az emberiséget. És sokkal szebb jövőbe. Ha megteheted, akkor pedig próbáld ki a tudást 3 hónapra. Ugye ez a 3 hónap, amit ki tudsz próbálni, ha összeszámolod, az 47.700 forint. És amennyiben szimpatikusnak tűnik számodra az ajánlatunk, a személyes részvételed esetén most egyszer betekintetsz a szünet után következő coachképzésünkbe, és hogyan tudsz még csatlakozni, keresd egy szimpatikus PPH-st, akár Facebookon, Instagramon, TikTokon, már az összes közösségi portálon fenn vagyunk, és ők segíteni fognak neked abban, hogy csatlakozzál. Tehát a szünet után gyereknevelés coachképzésünk lesz, befejező hónap egyébként, amelyen ha szeretnél részt venni, várunk szeretettel, és párkapcsolat coachképzés fog indulni október 18-án, ami egy nagyon-nagyon jó téma. Ha úgy látod, igen, hogy nem érdekel az ajánlatunk, örülünk, hogy részvételeddel megtiszteltél minket, és akkor elköszönünk tőled. Most pedig 30 perc szünet következik. Köszönöm.